Hogy néztek ki a vikingek? Kik is voltak ők valójában? És egyáltalán mi az igazság a vikingekről? A vikingeket a mai napig magas, szőke, kékszemű skandináv emberek nagyjából homogén csoportjának képzelik el legtöbben. A népszerű elképzelés szerint a vikingek robosztus, szőke, szinte lenhajú skandináv harcosok voltak, akik elegáns, fából készült csatahajóikon bejárták egész észak-európai partvidéket és fosztogatták. Az ősi mondák ellenére továbbra is tartja magát az a makacs modern mítosz, amely szerint a vikingek egy jellegzetes embercsoport volt, amelynek tiszta genetikai vérvonala volt. Ez a nézet annak ellenére terjedt, hogy már a germán mitológiában is nagyon kiterjedt és komplex leszármazásokról írtak. Valójában a szőke viking harcos képe éppen olyan mesterséges történelmi kitaláció, mint a szarvakkal ellátott viking sisak. Az a nagyon erős nacionalizmusok kora, a késő 19. századi Európa egyik mítosza. Kik voltak a vikingek? A viking szó sok jelentéssel rendelkezik, de mindegyik valahogyan a fosztogatásra, a kalózkodásra utal. Nem egyértelmű egyébként a válasz. Az angol kifejezés egy óskandináv szóból, a viking szóból ered, és ugye, ahogy említettem, kifejezetten valamiféle portyázásra, fosztogatásra, kalózkodásra utal. Jellemző egyébként, hogy a viking szót az erőszakos cselekményeket elszenvedők alkalmazták a skandináv hajósokra Krisztus után 750 és 1050 közötti időszakban, amit egyébként viking korként tart számon a történelem. Mára elkészült a legalaposabb genetikai tanulmány a vikingekről, amit valaha is végeztek. A vizsgálatok 10 éven át tartottak. Gyakorlatilag az egész világról szedtek össze mintákat, amelyek nem csak a vikingkorból származtak, de korábbi, illetve későbbi leleteket is használtak. Végül 442 vikingkori genomot vizsgáltak meg. A képen 50 fej nélküli viking tömegsírját láthatjuk Angliából, akiket szintén felhasználtak ehhez a genetikai vizsgálathoz. Az eredmények. A DNS elemzés kimutatta, hogy a vikingek rendkívül sokszínű embercsoport volt. Változatos, vegyes népesség. Vadászó, gyűjtögető népektől, földművesektől és eurázsiai sztyep vadász népeitől származtak. A viking jelenség nem pusztán skandináv volt. Nem kötődik az etnikai hovatartozáshoz. Persze eredetileg Skandináviából származtak, de elterjedt és társult más népcsoportokkal szerte a világon. A kutatás három nagy genetikai változatosságú gócpontot azonosított, ahol ezek az emberek keveredtek a korszak során. Egyet a mai Dániában, egyet Gotland, egyet pedig Öland szigetén a mai Svédországban. Mindhárom helyszínről akkoriban óriási és rendkívül élénk kereskedelem folyt. Külön érdekessége a dolognak, hogy a három csomópont lakossága viszont egyáltalán nem keveredett egymással, vagy csak a legritkább esetben. Tehát nagyon-nagyon-nagyon kevés közös leszármazottat sikerült beazonosítani. Ennek okára csak feltételezések vannak, például az, hogy ezek a csoportok valamiért ellenségként tekintettek egymásra. Az minden esetre bizonyos, hogy a vikingek nem egy homogén csoport volt. A legtöbben kevert házasságokból származtak, az ősök között pedig skandinávok, dél-európaiak, kelet-európaiak, de még akár lappok is előfordultak. Sőt, Skóciában még egy olyan temetkezési helyet is találtak, ahol a régészeti leletek alapján egy viking nyugodott. Genetikai adatok alapján azonban az illetőnek egyáltalán nem voltak semmilyen skandináv kapcsolatai. Nem volt skandináv genetikai származása. Helybéli volt. Ráadásul nem sok közös vonásuk van modern skandinávokkal, a régi vikingeknek. A génjeik alapján nem voltak túlságosan skandinávok. Kiderült, hogy a mai modern dánok, svédek, illetve norvégok csak távoli genetikai kapcsolatban állnak a vikingekkel. Ez a rokonsági fok a svédek esetében persze régiónként eltérő módon, de kb. 20% körül mozog. Vagyis ekkora arányban található felmenőik között olyan, akik ezen a területen éltek már 1300 évvel ezelőtt is. 1000-1300 évvel ezelőtt is. Ez arra utalhat,
hogy a viking korszak után is folytatódott a vándorlás és a népkeveredés. A viking korabeli emberek másként néztek ki, mint a modern skandinávok. A vikingkor népessége közül elég kevesen feleltek volna meg a fent említett magas, szőke, lenhajú, kigyúrt skandináv viking képének. A vizsgált emberek ugyanis zömében sötéthajúak voltak, sötétszeműek, illetve meglehetősen alacsonyak. A kirajzás egyébként úgy nézett ki, hogy a dániai vikingek Angliába, míg a svéd vikingek a Baltikumba, a leendő Oroszország területe felé, a mai Norvégia területéről pedig Írországba, Izlandra, illetve Grönlandra vándoroltak. Mi teszi a vikinget? A mostani adatok csak megerősítik a feltételezést, hogy a viking szó nem annyira származást jelölt, mint inkább egy viselkedésmódot, egy kultúrát. Az írországi és skóciai leletek semmilyen skandináv genetikai kapcsolatot sem mutatnak, tisztán ír, illetve skót származásúak voltak. Ennek oka a régészet szerint, hogy a kereskedő skandináv telepeken nem csak javak cseréltek gazdát, nem csak a javak cseréje folyt, de gondolatok, technológiák, nyelvek, valamint társadalmi politikai struktúra keveredése és cseréje is. A vikingek útja pedig egy különösen sikeres útnak bizonyult, annyira sikeresnek, hogy mások is átvették. Persze maradtak nyitott kérdések, maradtak még rejtélyek. Például genetikai értelemben keveset tudunk az amerikai vikingekről. Keletről pedig szintén több mintára lenne szükség ahhoz, hogy a vikingek szerepét véglegesen tisztázni lehessen a korai orosz állam kialakulásában. Persze ez a téma nagyon erősen, mondjuk úgy, hogy terhelt politikával, nemzeti érzelmekkel, és nagyon nehéz jó kapcsolatokat kiépíteni az oroszok és a kutatók között. Mit tudunk valójában a vikingekről? A genetikai adatok megerősítik azt, amit a kutatók a történeti és régészeti bizonyítékok alapján már régóta gyanítottak. Arra a kérdésre azonban még nem tudunk válaszolni, hogy hogyan kezdődött a viking jelenség. Ha az etnikai hovatartozás nem kötötte ezeket az embereket, akkor mi? Esetleg az a képesség, hogy tengerálló hajókat tudtak építeni? Vagy az, hogy sikeresen tudtak a tengereken háborúzni? Vagy valami egészen más tényező játszott közre? Úgy tűnik, hogy az emberek képesek elfogadni és alkalmazkodni a túlélés legjobb módjait. De bármilyen okból is, vikingnek lenni a túlélés és a gazdasági és a politikai sikeresség egyik elsődleges módja volt abban a korban. Köszönöm a figyelmet!